Senna az 1991-es év világbajnoka Adelaide-ben, egy kör közepén éppen, amikor a leggyorsabb körét teljesítette az edzésen. Jó napot kívánok az idei év utolsó Forma 1-es futamáról, és majd látni fogják, hogyha az élőképet sugározza az ausztrál televízió, hogy tulajdonképpen a világon semmi nem változik, ugyanis írhatnánk 1989-et is, amikor is talán az elmúlt évtized leglátványosabb Forma 1-es futamát futották itt Adelaide-ben, ami annyit jelentett, hogy 8-an értek célba, és 18-an kiestek a futamon, ugyanis olyan eső volt a pályán, hogy alig lehetett látni. No, az idén valószínűleg megismétlődik, ha nem is ez a 18 kiesés, reméljük, de az időjárás az mindenképpen ismétli magát. Az ausztrálok ugyanis általában abban nem bízhatnak, hogy náluk fejeződik majd be a világbajnokság, abban az értelemben, hogy ott dől el a világbajnoki cím sorsa, viszont mindig bízhatnak egy jó kiadós esőben, annak ellenére, hogy Ausztráliában természetesen ilyenkor van a nyár, és ahogy az legszebb álmaikban talán várták, az eső valóban megérkezett, ezeken a képeken még csak felhős eget látunk, de az eső valóban megérkezett, és mindjárt látni fogjuk, hogy nagy esernyők alatt állnak a segítők. Nézzék az időt. Ez volt a valaha futott leggyorsabb kör az Adelaide-i versenypályán. Tehát ezzel az idővel, ezzel az 1:14:041-jel Ayrton Sennáé az első rajthelyről való indulási joga. Ez pedig a hivatalos főcíme a FIA Forma 1 világbajnokságok közvetítésének, és mindig azért adják ki már a verseny közben, hogy nehogy lemaradjon véletlenül, mert azok a főcímek, amelyeket a közvetítő országok televíziói szoktak adni, azok általában lemaradnak, mert mindenki lecsíp az elejéről egy kicsit, ha csak teheti, hogy a végére biztosan maradjon ideje. Tehát az FIA-nak a főcíme nem maradt le, és mi sem maradtunk le a versenyről, látják, így sorakoznak föl a célegyenesben a rajtceremóniához a versenyautók. Még az eső ellenére is itt-ott én embereket is látok a lelátókon, tehát meglehetősen szép közönsége van, ha az időt is tekintetbe vesszük ennek a városi versenynek egyébként. Mondott, hogy szép közönsége. Itt egyébként a világbajnokság jelenlegi sorrendje, ami már biztosan nem változik, a dobogós helyek. 10 pontot lehet kapni egy győzelemért, és Berger már nem tudja behozni Patrézét, aki 11 ponttal vezet előtte. Tehát az első 3 helyezett 1991-ben már biztosan Senna, Mansell és Patréze. Említetted a nézőket, hogy kimennek ilyenkor is a pályára, még 5 perc van a rajtig. Szépen esik. Jó lehet ott állni. Japánban az előző versenyen, a konstruktőrök világbajnokságának állása. Itt még nyitott a kérdés, hogyha Williams Renault jól szerepel ezen a futamon, akkor még megverheti a McLaren, tehát még följöhet az első helyre. Ez hosszú évek óta nem sikerült senkinek, talán idén a Williamsnek sikerül. Szóval Japánban 4,4 millió jegyigénylés futott be az elmúlt futamra, ebből mindössze 320 000-et tudtak kielégíteni, de így is a leglátogatottabb versenye volt az 1991-es évadnak, ami nem valószínű erre a versenyre. Itt a rajtrácsot látják, Senna az első, mellőle Gerhard Berger, a csapattárs indulhat, aztán a 2 Williams, a 2 Benetton, és itt jön a 2 Ferrari. Nem véletlen Gianni Morbidelli neve a 4. sorban a Ferrariban, ugyanis Alain Prost és a Ferrari végérvényesen szakítottak az utolsó futam előtt, így Prost már ezen a versenyen, az idei utolsó futamon nem áll rajthoz. Hogy jövőre hova szerződik, az még rejtély, sokan a Ligier csapatot emlegetik, ahol talán mint csapatfőnök fog a következő években szerepelni, ugyanis egy echte francia csapatot, hogy ezt a jó kis magyar kifejezést használjam, szeretnének a következő évben életre hívni. Francia motorral, a Renault motort megkapja a Ligier csapat, azt amellyel idén a Williams autók versenyeztek, és teljesen francia karosszéria, francia építés, és tán a pilóták is franciák lesznek, de hát ez még a jövő zenéje. A versenyzőnek már nem is annyira kiváló Alain Prost, mindenesetre időjósnak feltétlenül megfelel, Sennát látják a képen.
ugyanis megérezte nyilván, hogy itt esős verseny lesz Adelaide-ben, és ő, mint tudjuk, az esőben már nem nagyon szeretett indulni hosszú idő óta. Volt is a szerződésében egy pont, hogy esőben nem köteles kimenni edzeni, és még egy nagyon-nagyon régi Pironival elszenvedett balesete, vagy szerepe kapcsán utálta meg az esőt, és meg kell mondanom, hogy a versenyzők többsége úgy igazán szívből nem szereti az esőt. Miért is szeretné, hiszen sokkal nehezebb körülmények között kell teljesíteniük azt a 300 km körüli távot. Ennek ellenére a nagyok, akik közül most Patrézét látjuk, tehát ennek ellenére a nagyok azok természetesen tudnak esőben is autót vezetni, mégpedig kiválóan, különösen hát vannak különleges esőmenők, és érdekes módon a két legnagyobb, Ayrton Senna és Nigel Mansell a nagy esőmenők közé tartozik. Emlékezetes a történet, vagy ismert a történet, hogy Ayrton Senna annak idején még gokártos, majd fiatal autóversenyző korában állandóan, ha elkezdett esni az eső, akkor azonnal kiment és elkezdett edzeni, tréningezni, mert az volt a rögeszméje, hogyha ő esőben nagyon jól tud menni, és ha esőben mindig mindenkinél jobb, akkor már szárazon nem lehet vele baj. Hát ez be is jött végül. Be is jött, ugyanis első versenyét is, amit megnyert Portugáliában, esőben nyerte meg, méghozzá úgy, hogy a verseny után a szerelők jó fél órán keresztül nem tudták kihúzni az autójából. Olyan görcsösen akart nyerni, és annyira elfáradt versenyzés közben, hogy minden egyes mozdulat borzalmas fájdalmat jelentett neki. Ő Prost helyettese a Ferrarinál erre a versenyre. Jövő évben még nem tudni, hogy ki ül bele ebbe a 27-es rajtszámú piros Ferrariba. Gianni Morbidellit láttuk az előbb, Stefano Modena a Tyrrellben. És azt hiszem, hogy az idő az több kommentárt nem érdemel, lehet látni a szerelők. John Lucas nevű úrnak mondja a tábla, hogy bárcsak már itt lenne, de valami őszintén nem tudom, ki John Lucas, de jó lenne, ha ott lenne. Egy perc van még a rajtig, természetesen ez a lassú rajt lesz, amiből majd átmennek ugye a szokásos ceremónia után a éles rajtba. Itt a gumikra érdemes egy pillantást vetni, mint látják, ezek már nem a sima felületű slick gumik, amelyek a száraz aszfaltra valók, ezek a mélyen rovátkázott, nagy széles rovátkákkal ellátott mintás gumik, mégpedig aszimmetrikus mintákkal vannak ellátva. A guminak a külső része, tehát az autótól elvezető csatornák szélesebbek, nagyobbak, spirálszerűek. Szegény Blandurnak már Blandurről beszélek, itt ebben előtérben most tűnt el ebben a képben, mert már úgy tűnik egy esernyő sem jutott. Itt kellettnek rá a csapatnál, pedig jövőre is úgy tűnik, hogy ő marad a Brebennél. Nagyon sok változás lesz a következő évben a pilótákat illetően, de erről majd később. A pálya egyébként 3780 méter hosszú, és ahogy mondtad, egy városi pálya. 81 körös lesz a verseny, mindössze 2 helyen lehet 6. sebességi fokozatba kapcsolni, viszont van 6 olyan kanyarja ennek a pályának, ahol csak 2-es fokozatban lehet autózni. Ha emlékeznek rá, akik az égi csatornákat látták 1989-ben, hogy pontosan ilyen volt az aszfalt, és olyan vitustáncba kezdtek az autók egy idő után, például Ayrton Senna 3 kerékkel autózott be a boxba, miután hátulról belelátogatott Nelson Piquet akkori autójába. Végül is egyébként azt a versenyt a 2 Williams nyerte meg. A pályahőmérséklete 24 fok, a levegő 22 fok. És 90 fokos, a 90%-os a páratartalom, amit nem csodálok, hiszen az esőcseppekkel jócskán tele van a légtér. Az esőversenyeknek egyébként rendkívül veszélyei vannak, ami ebből a képből is leolvasható, és majd látni fogjuk, amikor elindulnak. Pedig nem az a veszély, nem az az elsőrendű veszély, hogy csúszik a pálya, hiszen ezek az autók, ezek a versenyzők, vezetők és ezekkel a gumikkal tulajdonképpen ebben az esőben is egy normálisnak mondható, de jó ütemű sebességgel el tudják vezetni az autóikat. A nagy gond és a nagy veszélyt azt jelenti, hogy nem látják egymást, tehát az elől lévő autón kívül más már semmit nem lát, azon az óriási vízfüggönyön kívül. Annak ellenére, hogy látják, van az autón hátul egy nagyon erős fényű, vörös lámpa, ezek most még láthatók. Ezt halványan derengeni talán látja a hátul haladó versenyző,
egyébként semmit, egy nagy esőfüggönyt, egy nagy kötfüggönyt, egy áthatolhatatlan kötfüggönyt lát maga előtt, és tulajdonképpen csak a másikakba vagy a többiekbe vetett bizalom alapján autóznak. Ha itt valaki hibázik abban az értelemben, hogy nem azt teszi, nem arra megy, nem oda fordul, nem azon az íven megy, ami tőle elvárható az adott ponton, mert hát a versenyzők kívülről ismerik a pályát szinte méteres pontossággal, tehát akkor, ha valaki ilyen értelemben hibázik, abból katasztrófa következhet be. Szóval nem egy ablaktörlő sportág. 1985-ben rendeztek először Forma 1-es futamot itt Adelaide-ben, akkor is Sennaé volt az első rajthelyről való indulás joga, akkor 1.19.843-mal szerezte ezt meg, ma 1.14.041-el, tehát majd 6 másodperccel jobb ez az idő, majd 6 év, majd 6 másodperc. Annak ellenére, hogy mind a 6 évben újabb és újabb korlátozásokkal próbáltak gátat vetni az autók erősödésének és sebesség növekedésének. Piros, és elindulnak. Úgy tűnik Senna gumiai meg tudtak kapaszkodni, Berger csúszkál. És a többiekből nem látunk semmit. És képzeljük el, hogy ők mit látnak ott belül. Senna, Berger, Mansell, és az egyik Benetton, ha minden igaz, Piquet. És a másik Benetton is ott van, Schumacher. Tehát Ayrton Sennának sikerült megkapaszkodni az első helyen rajt után, itt van Gerhard Berger, Piquet, így van Piquet, és utána jött Schumacher. Riccardo Patrese szokásához híven a 4. helyről visszaesett, tehát ismét sikerült elrontani a rajtot. Patrésének egyébként most már rajtteszteket írnak elő a futamok közötti jobb késő, mint soha. Tehát jövőre megtanul rajtolni, akkor semmi gondja nem lesz. Legalábbis akkor talán ismét versenyben ér az első helyét. Ebben az évben is voltak olyan pillanatok, amikor kacérkodhatott az első helyével. Két Benetton után jön Alesi, aztán Patrese és Morbidelli a másik Ferrarival. Senna. Mementóként a daru kötele belelóg a képbe, a közeli képbe szűket adott, vagy a tágat adott a rendező. A pillanatra, mint hogyha Schumacher megelőzte volna Nelson Piquet, de aztán úgy tűnik, hogy Piquet még mindig őrzi a 4. helyét. Az esős versenyek nagyon sok érdekességgel bírnak, és nagyon sok meglepő dolgot hoznak persze a felszínre. A tapasztaltabb, vagy hát olyan versenyzők, akiknek már több veszíteni valójuk van, vagy úgy is mondhatnám kicsit, hogy akiknek már benőtt a feje lágya, azok természetesen óvatosabban versenyeznek, óvatosabban vezetnek, mint azok a fiatalok, akiknek itt kell megmutatniuk minden bátorságukat, és itt kell megpróbálniuk, miután egészen más feltételeket teremt az eső és a csúszós vizes aszfalt, mint a száraz versenyeken, szóval itt kell produkálniuk. Emlékezetesek a nagy történetek, például Niki Laudáé, aki Japánban például, ő már akkor világbajnok volt, persze nem abban az évben, de megnyerhette volna 76-ban a nagy égéses bukása utáni következő világbajnokságát is, és egy ilyen esős versenyen egyszerűen kiállt, és azt mondta, hogy az is őrült, aki ilyen időben versenyez, mondván, hogy ő már világbajnok, tehát nem kell kockáztatni az életét ismételten. Ugyanakkor James Hunt, akire még nagyon jól emlékezik, James Hunt pedig akkor lett világbajnok, és azzal lett világbajnok, hogy egy ilyen nagy homályban, egy ilyen nagy keveredésben föl tudott jönni a éllovasok közé. Ahogy most Mihály Schumacher is, Nigel Mansell mögé ugyanis megelőzte csapattársát menet közben Nelson Piquet. Tehát Senna, Berger, Mansell, és itt tűnik fel Schumacher. Mögötte ott a háttérben Nelson Piquet. Már csak 80 kör van hátra. Már csak 80, még 80 mondtam én. Schumacher esetében is az van, hogy ő a fiatal titán, akinek bizony mennie kell, és akit, mint tudjuk, de tapasztaltuk, ment is, becsülette az eddigi versenyein, még büntetést is kapott, annyira igyekezett. És ez lett Nelson Piquet veszte, ám azt mondja, hogy a csapatvezetői, már mint a Benetton csapatvezetői, ezért búcsúznak el ezzel a futammal
Nelson Piquet-től, a 3-szoros világbajnoktól, akinek jelen pillanatban nincs szerződése a következő évre. A helyére egyébként Martin Brundle kerül a Benetton csapathoz, a Brabham-től átigazolva. Senna korrigált egy szépet, és ebből a mozdulatból, ebből a pici csúszásból, mert nem volt azért ez egy olyan nagy csúszás, lehet látni, hogy mennyire nem tapad a pálya, mennyire nem tapadnak a gumik. Ezekben a gépekben, ezekben a motorokban hihetetlen erő van, és ilyenkor látszik, amikor egy kicsit megszűnik az a szokásos tapadás. És minthogyha itt a felső kameraképből azt lehetne látni, hogy Nigel Mansell megelőzte Gerhard Bergert, ugyanis ez egy McLaren, méghozzá, ha minden igaz, Berger McLarenje volt. Nagyon óvatosak ezek a fordulók. Félelmetesen szép kép minden fölülről. Ameddig kiderül, hogy a valóságban azért meglehetősen sebesen haladnak az autók a rossz körülmények ellenére. Itt a közelükből pedig az látszik minden egyes pillanatban, hogy minden egyes gázadásnál, kezdtem már mondani a telefonálásunk előtt, hogy minden egyes gázadásnál, miután a tapadás a guminak nem elégséges, rögtön ki akar törni az autó jobbra-balra, és ezt kell korrigálni a versenyzőnek. Ezt mindenki megtapasztalhatja majd most az előttünk álló télen, amikor egy kicsit rosszabbra fordulnálunk az időjárás. Mansell. Senna, és valahol a ködben újra Mansell. Mondom én, hogy köd egy szem sincs, nézzék el nekem, szóval a vízpárában, permetben. Kettejük között a célegyenesben mért különbség, nem egész 4 másodperc, ez menet közben úgy tűnik, hogy erősen csökkent, és Nigel Mansell egyre jobban megközelíti Ayrton Sennát. Igen, és még nem ejtettünk szót arról a feltételezett lelkiállapotról, amely ezt a két versenyzőt fűti. Ugye az újdonsült, most már 3-szoros világbajnokot, akit a képen látunk, akinek hát mondjuk becsületbeli vagy presztízs kötelessége, hogy megpróbálja megnyerni ezt a futamot. Arról nem is beszélve, hogy ő a nagy esőmenő, a 3 kör utáni eredményt látják. És az a Nigel Mansell, akinek hát bizonyítania kellene most az utolsó futamon is, bár aki már nagyon sok mindent sokszor bizonyított, de azért bizonyítania kellene azt, hogy nem egyértelműen az ő hibája volt a múltkori Japánban történt kicsúszás, tehát képes a Sennával való nagy csatát akár győztesen is megvívni, ha egy kis szerencséje van. Hát itt azt hiszem szerencsére is szüksége lesz mindegyiküknek. Érdekes, hogy a távoli képeken úgy látszik, mintha minden rendben, minden tiszta lenne, és amikor így közelebb megyünk a versenyzőkhöz, akkor kiderül, azon kívül, hogy Mansell és Berger között 5 másodperc, közel 5 másodperc, 4,5-nél valami több van, szóval kiderül, hogy a valóságban ők ezt látják, amint közel mennek egymáshoz, tehát igyekeznek tisztes távolságban követni a másikat. Itt, ahogy Mansell bejön Senna mögé, abban a pillanatban elveszti a látását. Érdekes, hogy a leérő karosszéria elemek még ezen a vizes aszfalton is időnként tüzet csiholnak.
Ez egy nagy-nagy türelemjáték ilyenkor a Forma 1-es versenyzés, illetve mindenfajta autóversenyzés. Gondolom türelemjáték lesz még az önök részéről is, mert ez egyébként egy viszonylag gyors verseny lehetne, ha nem lenne az eső, így viszont a 80 kör borzasztóan sokkal több, mint hogyha egy hosszabb pályán lenne hasonló távú verseny. Nigel Mansell úgy tűnik, hogy megunta az esőfüggönyben való utazást, és egyre közelebb kerül Sennához, akinek egyre többet kell korrigálnia a kanyarokban. Most már egészen ott van a hátában Mansell, ahogy önök is látják. És a kanyarokban látványosan gyorsabb Mansell Williams-e. Az egyenesekben még egy picit el tud menni Senna, de aztán itt a kanyarban Mansell odaér mögé. Jó kis macskaegér játék alakult ki. És aztán jön majd a hambekaplak, ha minden igaz. Ahogy az már Nagyjánél lenni szokott, csak hogy az jön, mint ami Japánban egy 10 körben, a 10. körben kicsúszik. Itt várhatna még egy kicsit, hogy legalább ők ketten versenyezzenek itt a szemünk láttára, mert ha valakik, akkor ők ketten tehetik érdekes és izgalmassá ezt az utolsó világbajnoki futamot. Mindketten csúszkálnak, lehetett a háttérben látni, hogy Mansellnek is korrigálnia kellett. Egyre jobban odaér Senna mögé. És jobban rá tud a Williams húzni az ívekre. Nagyobb lendülettel tud a kanyarba érkezni. Nelson Piquet! Lehet tovább menni. Egy 3-szoros világbajnok, aki besokkal, és aztán szerencséje van, és nem megy neki semminek. Minden esetre Piquet már nem tartozik azok közé, akik szeretik az esős pályát, és azután a piruett után azt hiszem tovább nézzük még egyszer. Már szépen alászetте. Nem csodálom, én egy ilyen forgás után villamosra nem jönnék többet. Senna és Mansell ismét. És Senna az egyenesekben még meg tud lógni. Most egy kicsit rá is kapcsolt. Valamelyest lemaradt Mansell, aztán itt a kanyarokban ismét közelebb kerül hozzá. Senna egyébként a japán verseny után annak élve a világbajnokságot jelentette a számára, azt mondta, azt nyilatkozta, hogy nagyon sajnálta, hogy Mansell kiesett. És Mansell most megpróbál az egyenesben ellógni. Itt viszont egy tömegkarambol, mintha egy Ferrari és egy Lambo lenne. Mansell előzni tudott volna, de aztán a két szélen álló autó miatt visszavett, ugyanis nem volt elég hely arra, hogy két autó egymás mellett elmenjen. A sárga zászlót még idejében vették elő, mert nagy baj lehetett volna akkor, ha Mansell valóban be akarja fejezni az előzését. A sárga zászló az veszélyt jelez a pályán, mint nyilván tudják. Zászlójelzésekkel beszélgetnek a versenybírók és a versenyzők. A sárga zászlóval jelezték a veszélyt, és a sárga zászlónál nem szabad már előzniük, és érthető is, hogy miért nem. Úgy tűnik, hogy Jean Alesi Ferrari az, amelyiket éppen most piszkálgatnak ott, mert a 27-es Ferrari Morbidelliét az előtérben eljött. Egy pillanatra láthattuk, ahogy Butzen ment ki a box utcába a Ligiével. Tehát kezdenek az események sűrűsödni. Senna mögül azonban eltűnt Mansell. Nem, ott van hátul, csak egy kicsit lemaradt. Gondolom, hogy amikor egy ilyen bekövetkezett balesetet látnak, akkor az ő fejükben is megfordul, hogy egy kicsit hátrább az agaraka, aztán majd újra belelendülnek, de mindenképpen jó lenne majd látni, hogy következett be az az ütközés, 7 kör után az eredmény. Nelson Piquet annak ellenére, hogy megperdült, még tartani tudja a helyét, ami azt mutatja, hogy a többiek bizony nagyon-nagyon óvatosan lépkednek a élen haladókhoz képest. Itt van Butzen, száll ki a Ligiéből, tehát számára véget ért az idei utolsó futam. Ez várható, hogy nagyon sok versenyző számára ez lesz a befejezés, vagy valami hasonló.
Senna. Ausztrál televíziós barátaink, kollégáink is nagyon el lehetnek foglalva az esővel és az elsőkkel, mert eddig még nem tudták megmutatni, ahogy a túlsó traktusok mi történt, tehát hogy a nehéz körülmények között nem is volt idejük, vagy lehetőségük arra, amit általában megcsinálnak a felvételeknél, hogy egy külön kamerával fölveszik és később bejátszák. Erik Komász mellett ment el, Ayrton Senna. És ez a felvétel arra jó, hogy illusztrálja azt, amiről már itt azért szóltunk, hogy akik igazán nagy versenyzők, mint például Ayrton Senna, azok bizony lényegesen gyorsabbak az esőben is, sőt hatványozottabban gyorsabbak egy ilyen nehéz pályán, mint a többiek. Nézzék Menszelt. És ott a háttérben Gerhard Berger is megjelent, tehát Menzel és Berger között a különbség jó alaposan lecsökkent az előbbi 4,5 másodperchez képest. Ez azért érdekes, mert Gerhard Berger, mint az elején már kiderült, akik esetleg most később nézzék, hogy húz el, kapcsolódik a közvetítésbe. Gerhard Berger nem kerülhet előbbre a világbajnoki tabellán, ennek ellenére egy futamgyőzelmet el tudnak képzelni. Az egyik Benetton is kiállt, valószínűleg Schumacher autója az, amelyik a pálya szélére van tolva. Ez mindjárt kiderül, hogyha a háttérben nem látjuk meg Piquet autóját, akkor az övé, de Piquet úgy tűnik, hogy jelen pillanatban még őrzi helyét az élmezőnyben. Itt jön majd az érdekesebb része a dolognak, amikor Sennának és Menzelnek el kell kezdenie körözgetni. Senna az egyik Brebemen már túl van. Most a Minardi mögé érkezik. És igyekszik levenni még a tiszta egyenes helyeken. Pierluigi Martini mellett ment el. És most a kanyargós résznél közte és Menzel között még ott van Minardi. Jön Berger. Aztán sokáig senki. Komász. És ismét Senna, aki továbbra is vezet. Nézzük Menzelnek, hogy sikerül a körözés. Még mindig ott van Pierluigi Martini mögött. Itt van Martini mögötte Menzel. Ez az egyenes rész. Martini elengedi, menjél öcsi. Hihetetlen, hogy tudja megoldani Nigel Mansell. És itt Pierluigi Martini. Elengedte, aztán a piruett, és leszakadt az összes létező vezetőszárny. Most beáll a Ferrari mellé. És ezzel egyértelműen ez a szakasz lett a pálya kritikus pontja. Jó lenne látni a korábbi kicsúszásokat, jó lenne látni, hogy az első hogyan következett be. Pedig nem lehet véletlen, hogy mindenki oda esik. És azért érdekes, hogy oda esnek, mert hiszen tudniuk kell, már mindenki elment legalább egyszer. Itt jön Martini. Itt ez valami fékhibának kellett lenni. Nagyon hirtelen állt meg az jobb első kereke. Ismét a valókép, Senna és megint mögötte Menzel. Ismét jó alaposan a közelébe került Nigel Mansell Ayrton Sennának. És ismét elkezdődhet az az előbb említett macska-egérharc. Amihez egyébként az idei évben már mindketten jó alaposan hozzászoktak. Senna megnyerte az első 4 futamot, és aztán jött Mansell korszaka. És az utána következő versenyeken, amikor Senna győzött például, akkor is az volt a helyzet, hogy végig ott loholt a nyomában Nigel Mansell. Alex Caffey az, aki mögé most beszorult Senna. Jeleznek is a sárga zászlóval, hogy lassítsanak.
És ez a beszorulás az Mansellnek kedvez, mert Caffey most feltartja Sennát. A legrosszabb helyen érte utol Ayrton Senna, abban a szűk részben, ahol az előbbi balesetek történtek, és aztán jön ez a kanyargósabb pályaszakasz, ahol szintén nem nyílik mód az előzésre. Intenek Caffeynak, szegénynek a kék zászlóval, de hát nem tud igazán hova lehúzódni. Senna, Mansell, Berger, Piquet, Patrese, Morbidelli még a sorrend. Tehát Schumacher volt az elhagyott Benetton pilótája. Piquet volt a szerencsésebb Benettonos, aki megperdülés után ugye vissza tudott jönni, és ebből pontosan fölmérte azokat a lehetőségeit, amelyek mellett még haladni tud, és aztán lehet, hogy végig is ér. Most ment ki Caffey, és Mansellt már nem engedi el a kanyar előtt, de aztán Mansell itt visszakapcsol, kigyorsít, és el tud ő is menni. Hihetetlenül veszélyes pillanat volt ez. Mansell a külsőjébe sodródott, a kívül kellett volna elmennie, de érezte, hogy nem tud, inkább vállalta, hogy még egy kicsit marad. Hátul Tavaly ezen a ponton esett ki Nigel Mansell, most ott van Senna mellett, aztán visszamegy, úgy dönt, hogy ezt most mégsem próbálja meg itt a kanyar előtt. Az az igazság, hogy a pályának az a szakasza, ahol igazán lehet előzni, ott most komoly akadályok vannak, mégpedig ezek a bizonyos összetört autók szűkítik le a pályának ezt a szakaszát. Ez a rész az mindkét oldalon állnak összetört autók, és nem csak az összetört autókkal van baj, hanem a lehullott alkatrészekkel is, amik a pályát jelen pillanatban elöntik, amelyek nagyon balesetveszélyesek, és ott inkább a járt utat a járatlannél fel ne cseréld. Ez az érvényes, magyarán szólva a középső nyomvonalon autóznak a versenyzők, és nem mernek kimenni a pályaszélére. Sőt, még a minden természetesen nehezen ítélhető meg, sőt egyáltalán nem ítélhető meg. Még egy kis olaj is keveredhetett ott az esővízbe, hiszen egy törött autóból a legritkább esetben nem folyik ki valami olajos vagy olajnak tűnő valami, tehát valamilyen székfolyadék vagy hasonló dolog, ami nagyon veszélyessé teszi egyébként is már eredetően veszélyes vizes aszfaltot. Senna és Mansell. Mansell megpróbál kikukucskálni, nem ugyanazokat az íveket használja, amelyeket Ayrton Senna, hogy valamit lásson is. Itt esett ki tavaly Nigel Mansell, és most is megpróbál bejönni Senna mellé, de aztán ismét föladja, és inkább vár. Az egyenesekben nem nagyon tudja még megverni Sennát, az egyenesekben a McLarennek valahogy még mindig jobban megy. Két kör után az állás. És Mansell fáradhatatlanul üldöz. Senna a pálya bizonyos szakaszán sokkal többet mer, többet kockázatot, az egyenesekben különösen. Bár valóság lenne azt hinni, hogy egyenesben a gyorsítás, illetve a gyors haladás az abszolút veszélytelen, és ilyen pillanatokban látszik, amikor aztán az egyenes végén be kell kanyarodnia, hogy majdnem túlságosan nagy sebességgel érkezik a fordulókhoz. De hát ő érzi, és ő nagyon jól érzi, Nigel is. A leggyorsabb kör jelen pillanatban Ayrton Sennáé a felirat tanúsága szerint, amit az előbb láttak, 1 perc 42 másodperc. Ez az idő jóval több mint 20 másodperccel marad el a hivatalos versenyen elért körrekordtól, amit még 1986-ban Alain Prost állított föl 1 perc 22 másodperccel. Gondolom, hogy jó öreg Prost most
karosszékből nézi ezt a versenyt, és dicséri a saját eszét, hogy még idejében visszavonul. Riccardo Patrese, ő is csúszkál, mögötte pedig Gianni Morbidelli, a maradék Ferrariban. Hihetetlenül nagy próbatétel egy ilyen esős verseny, és az érdekes, hogy itt talán, sőt nem talán egészen biztosan, sokkal inkább a versenyzőkön múlik a siker, mint az autókon. Arról is megosztanak a vélemények, hogy az autóversenyben mennyi az autó, tehát a gép szerepe, és mennyi az emberé. Na itt igazán megnő az ember szerepe, hiszen azt a sebességet, azokat a kvalitásokat minden autó tudja nyújtani, amennyivel itt lehet menni. Tehát itt nem azért megy el valamelyik menő, mondjuk Mansell vagy Senna, mert az ő autója most jobb, mint a többieké. Itt egyszerűen arról van szó, hogy itt tudjuk azt meglátni, nyugtázni, hogy mennyivel jobb versenyzők is a többiekénél. Hiszen itt egy Tyrrell, vagy akármilyen másik istálóbeli autó ezt a sebességet minden gond nélkül tudja. Csak hogy vannak egyéb mutatók is persze, autó egyensúlya, és így tovább, a vezethetősége, kormányzottsága, kormányozhatósága, ami mind szerepet játszik, de elsősorban és alapvetően azért a versenyző játszik benne szerepet, és ezek a versenyzők 67 kör van még a verseny végéig, ha egyáltalán teljesen végig lebonyolítják. Az is elképzelhető, hogy egy esőversenyt a felénél vagy a fele után valamivel megszakítják. Azt hiszem, hogy egy fontos adatot nem mondtál, ami ebben az időben alapvetően elengedhetetlen, az ezeknek az autóknak a vízkiszorítása. És ez, hogyha kisebb vízkiszorítású egy ilyen autóban, hogyha butaságokat beszélek, akkor talán gyorsabban tud haladni egy ilyen. Igen, ha a motorcsónak versenyről beszélünk, de valóban szinte úsznak már az autók. Nézzék itt is például, hogy a kerék alá lehet látni, vastagon van a víz a pályán, és ez már tényleg embertelen körülményeket mutat. Itt na ezek az alkatrészek azok, amelyektől félnek a pilóták. Most Patrese alatt utazott egy ilyen leszakadt roncsdarab. Neki úgy tűnik nem sikerült akkor kikerülnie abban az összetört autózónában ezeket a kallódó darabokat. Ő begyűjtötte, ott hátul egy piruett, remélhetőleg nem Nigel Mansell volt nagyon az. úgy látszott, sárgának és kéknek látszott. Hát itt van Senna, de ő az kérem szépen Nigel Mansell menetiránnyal ellentétes oldalon. A kereke egy kicsit megrodjanva. Itt pedig Michele Alboreto az, aki keresztben áll. És nézzék, hogy szakad az eső. Hihetetlenül szakad az eső. Nem csoda, hogy szinte lépésben mennek a normális sebességhez viszonyítva az autók. Képtelenség. Most mintha még jobban rákezdett volna az eső, szinte felhőszakadás mértékét ölti. Tűzoltóknak nincs is sok gondjuk, mert Gerhard Berger, és vissza tud-e jönni? Vissza tud jönni. Mintha mi sem történt volna, autózik tovább. Comas. Sikerült megfognia, mielőtt a beton falhoz ütközött volna. Itt már a pálya szinte teljes hosszában autók, és az ott egy fehér mentőautó BMW volt, Mansell autója mellett, még egyszer Berger pörgése. És igazán nem akarom az ördögöt a falra festeni, de kísértetiesen emlékeztetnek ezek a képek az 1989-es futamra, Senna. Nagyon sokan vannak a szakemberek is, maguk a versenyzők között is azok. Gerhard Berger, Senna valami miatt integet, valamilyen zászlójeletten láthatott. Integet, mutatja, hogy nem. Jó lenne, ha mi is tudnánk, látnánk, hogy mit. És igen, ezt mutatja. A verseny leállítását, lefújását jelenti ez a piros zászló. Senna
a 16. körben piros zászló végre megjelenik a képernyőn is. Ez a verseny végét jelenti. Senna nem akarja tudomásul venni, ő szeretné talán tovább folytatni, de azt hiszem, hogy Gerhard Berger a csapattárs, és talán nem is biztos, hogy szeretné folytatni, lehet, hogy csak dühösen integet a bíróknak, hogy mutassák már azt a piros zászlót, ez már nem embernek való pálya tényleg. Gianni Morbidelli, aki jön befele, és itt a piros zászló. A versenybíróság véleményem szerint nagyon helyesen döntött, hogy ezt a versenyt félbeszakította, hiszen esélyük nem volt már szinte a versenyzőknek arra, hogy egy reális versenyt fussanak. Gerhard Berger, ez már a második pördülése. Még mindig meg tudja fogni, a nagyobb ajtól meg tud menekülni. Mansell az, akit a mentőautóba kísérnek, tehát nem véletlenül állt meg mellette az a fehér BMW, amit mentőautónak használnak. Úgy tűnik, hogy ez az előbbi falnak ütközés nem múlt el nyomtalanul, reméljük nincs komolyabb baja. A versenyzők egy úgynevezett bukókabinban, hát a versenyzői szlengben koporsónak nevezett biztonsági kabinban ülnek egyébként. Ennek ellenére a lábsérülések azok elég gyakoriak, mert nagyon szűk ott elől a pedálok körül a versenyzők számára, a lába számára a hely. Ezért ütközésnél rögtön a bokát éri az ütés. Senna érkezik. Ilyenkor tulajdonképpen két dolgot lehet tenni, félbeszakítani a versenyt, megvárni, hogy lesz-e valami kibontakozás az időjárásban, de itt azt hiszem erről nincsen szó. A piros zászló. Riccardo Patrese a Williams boxban. Egyértelmű. Sok-sok esőversenyt láttam már, vagy láttunk már, de azt hiszem ekkora esőt, mint ami így a képen át megítélhető, ekkora esőt még nem igen láttam. Nézzék, hogy felhőszakadás. Az egyik Lambót takarítják el éppen a pályáról. A statisztikákat majd később fogjuk csak megtudni, de nem hiszem, hogy sok autó maradt lábon, aztán világcsúcsot jelent majd ebből a szempontból ez a verseny, és ha meggondoljuk, hogy mibe kerül egy-egy ilyen autó, akkor azt is megtudhatjuk, hogy milyen fölösleges kockázat lett volna tovább menni. Stefano Modena piruettjeit csodálhattuk meg, Patrese pedig úgy tűnik, hogy fut vissza. De valószínűleg nem a pályára így van, mert a sisakját behagyta a boxban, itt pedig Senna már az autón kívül. Kiszállnak az autóból a versenyzők. Ez nem sok jót ígér a folytatással kapcsolatban, ugyanis, hogyha reális esélye lenne a rövid időn belüli újrakezdésnek, akkor a pilóták benne maradnának az autóban. Senna most, minthogyha intézkedni menne, oda megy Morbidellihez, és magyarázza, hogy nem, ő nem versenyez tovább. Valószínűleg az összes többi társát, aki ott áll a pályán, arra biztatja, hogy hagyják abba ezt a versenyt, mert ennek semmi értelme. Riccardo Patrese egy lépcsőn fut föl, amitán a versenybírósághoz vezet. Senna úgy tűnik, hogy körútba kezdett a csapatok és a versenyzők meggyőzését illetően, hogy ilyen körülmények között, ilyen pályán ne folytassák ezt a versenyt. Ez azért is nagyon szimpatikus, azt hiszem, McLaren box, bezárják a rácsot, mert Senna első helyről folytathatná a versenyt. És lássunk csodát, most a boxból belülről is kapunk képet. A kiemelt csapatokhoz úgy látszik sikerül még kamerát bejuttatni. Így aztán, amit a közönség nem lát, azt még mi láthatjuk. Itt a versenyigazgatóság. Rázógépek. A fekete zászlót azonban még nem láttuk.
piros mellett. Mansell autója. Az egyik Tyrrell. És itt Sennát veszik körbe. Mikrofonért kiállt a tévéstáb, a 16. körben intették le a versenyt. Senna autóját azonban a csapat tagjai, a McLaren csapat tagjai nem nagyon akarják elhagyni. We are professionals. We try to try all together to show that we could try to race, but we just cannot. You know, everyone is just going off, and you cannot even go in. Azt mondja Senna, hogy mindent megpróbáltak, de hát ilyen körülmények között egyszerűen lehetetlen versenyezni, erre nem lehet őket kényszeríteni. And we gotta really take in consideration for once in our lives. Az életük fontosabb, mint egy ilyen időben lebonyolított verseny. Mindent megpróbáltak, de hát nem. Ami nem megy, az nem megy. És ebben azt hiszem, hogy teljes mértékben igaza van. Ez a kép magáért beszél, ezzel a mentőautóval viszik Nigel Mansell-t, akit reméljük nem ért súlyosabb sérülés, itt pedig Mansell autója. Ilyen körülmények között tényleg nem nagyon lehet versenyt lebonyolítani, mert ez életveszélyes. Ebben feltétlenül Sennának és a többieknek, mert nyilván a többiek véleményét is tolmácsolta, van igaza, mert bármilyen jó is nézni egy ilyen bolondos versenyt, idézőjelben mondom persze, amikor mindenki pörög, mindenki csúszik, mindenki ütközik, de hát ez azért sokkal komolyabb dolog annál sem, hogy el lehetne bohóckodni, el lehetne játszani. Ez véresen komoly dolog, és hogy nem történnek igazán véres vagy nagyon komoly sérülések, az azért van, mert ezek az autók már rendkívül biztonságosra építettek. Az egyik Leyton House, egyébként Alboreto és Zanardi a Jordanben. Itt van Berger kipörgése, még benne maradt az autóban, tehát ők még várják, hát ha újraindul a verseny. Ezzel azonban azt hiszem, hogy ha ők újraindulnának, nem kívánatos személynek nyilvánítanák magukat a Forma 1-ben, mert a vezető csapatok pilótáinak döntése ellenére folytatnák a versenyt. Riccardo Patrese az, aki itt a Box utcában siet. Hát pénzét próbálják szóra bírni. Az ő szavai már nem jutnak el ide, legalábbis érthető minőségben. De azt hiszem, a gesztusai Mutatott az égre, ez kétségtelen. De hogy mutatott? Szóval úgy tűnik, hogy neki sincs nagy kedve folytatni ezt a versenyt. Na hát úgy magunk között jegyezzük azért meg, hogy nem is nagyon lenne egy normális döntés az, hogyha ezt a versenyt végig kellene futni. Persze itt rettenetesen komoly dolgok és nagy pénzek forognak kockán, hiszen ezeket az adásidőket az egész világon lekötötték a televízióknál, televíziók a műsorokba illesztették, a hirdetők csak akkor fizetnek, ha megfelelő ideig láthatják a versenyzőket, a nézők milliói, sőt milliárdjai a világban, ismétlések is egyebek során, tehát valamit tenni kell. Igen, de hogy elnézem a pilótákat, és gondolom önök is látják őket, ilyen idegállapotban már nem igazán jó beülni egy versenyautóban, nem igazán jó versenyezni. Magam én is biztos vagyok benne, hogy nem fognak tovább menni. Ennek ellenére ott ül az esernyő alatt. Épp a Magyar Rali Bajnokságban is volt mostanában egy vita, az utolsó rali futamon Mozár Péter autóversenyzőnek volt egy vitája egy időellenőrző ponton, és utána
karambolozott, összetörte az autóját, és aztán ezt nem lehet kiszámítani, hogy egy ilyen baleset, egy ilyen esés, az minek köszönhető? Annak, hogy vitatkoznak, annak, hogy idegesek, annak, hogy Senna és Patrese most elmentek valószínűleg a versenyzők érdekeit képviselendő vitatkozni a versenybírósághoz, és ha most beülnének az autóba, és utána összetörnék az autót, akkor valószínűleg soha nem derülne ki igazán, hogy azért, mert hibáztak valamit, vagy az autó hibája, vagy pedig mert nagyon idegesek voltak, és hát azért ilyen időben, de ha nem ilyen idő van akkor is, 200 km feletti tempónál autózni, 10 perc az indulásig, tehát úgy döntött a versenyigazgatóság, hogy újraindítja a versenyt. Valószínűleg a pályát, sztárok nélkül. Valószínűleg a sztárok nélkül, tehát itt a kicsik reménykednek azon, hogy hát ha most valamit produkálni tudnak, adott esetben talán győzni tudnak egy ilyen futamon. A versenyzőket persze a szerződésük kötelezi, úgyhogy ha folytatják, akkor folytatniuk kell. Ez a kérdés, hogy ki mennyire tud ellene szegülni a szerződés pontjainak. Egy órája tart már a várakozás, egy órája állnak az esőben, és most már nem a 10 perces táblát, hanem a piros zászlót mutatják fel. Érzésem szerint egy fekete zászlót is kellene hozzá mutatni, hogy a verseny végét jelentse. Egy órán keresztül tanakodott tehát a versenybíróság afölött, hogy folytassa a versenyt, avagy sem. És egy órai várakozás után is, miután az eső nem hagyott alá, mint látják, változatlanul esik, végül is az az emberséges és egyedül helyes, véleményem szerint egyedül helyes döntés született, hogy esőversenyként 16 körrel írják majd jóvá ezt az idei utolsó világbajnoki futamot. Persze várjuk még az utolsó percek történéseit. És ezzel úgy tűnik vége annak a világbajnoki sorozatnak, az 1991-es évi világbajnoki sorozatnak, amelyet a csapatok közül a Marlboro McLaren Honda csapat nyert, és a pilóták között pedig a csapat egyes számú versenyzője, Ayrton Senna. Az autókat most már végre eltolhatják, elvihetik a rajthelyről, igyekeznek szegény fiúk, akik bőrig vannak ázva. Itt van tehát a verseny végeredménye 14 kör lefutása után. Senna, Mansell, Berger, Piquet, Patrese. Persze itt nem ez a végső eredmény, mert 16 kört ment a verseny végül is, tehát a 16. körben tüntették le. Ez csak az utolsó olyan eredmény, amit még hivatalosan tud mutatni a televízió, és itt az eredmény hirdetés, nézzék meg. Ayrton Senna a verseny győztese. Berger a harmadik helyen, és Nigel Mansell feltétlenül a sérülése miatt nem tudott idejönni az eredmény hirdetéshez. Eléggé kaotikus állapotok vannak, ebben az esőben nem is csoda. Minden esetre az ausztrál nagydíjnak megvolt az idén is a szenzációja. Egy órás verseny nélküli várakozás után hirdettek eredményt. Egy olyan 80 néhány körös versenyen, amelyből 16-ot sikerült csak lebonyolítani. Azt hiszem, ez is egyedülálló a Forma 1 világbajnokságok történetében. És azt hiszem, hogy ezzel a képpel búcsúzhatunk.
a csapat, a győztes csapat országának himnuszát hallhatták. Szóval ezzel a képpel búcsúzhatunk ettől az Adelaide idei 16. futamtól és az 1991-es világbajnoki szezontól is. A győztes Ayrton Senna, legközelebb Forma 1 92. március 1-én Kialamiban, Dél-Afrikában. Viszont látásra, viszont hallásra.